Hát akkor szasztok, megalapult a Power Fighternek a YouTube csatornája, és véletlen szétütöttem itt valamit. És ja, és most itt van velem Birsi és Dage. Sziasztok! Szóval ja. Egy player van fenn, az tök kemény. Jó van, és mit akarsz? Komolyan stoppot akar lenni itt az erő. Oké, csütörtök este nem csodálom. Na, Command Spy ott van. Akkor már Social Spy-om legyen. A Command Spy-om nincsen. Nem akarom, hogy az sok másnak játszolok. Úgyis reload volt szó. Egy ilyen videó. Csá. 22. Várjál. Ó, visszafog internet. Ki fogok kapni nyugi. Tudom. Ami nincs kilóval itt. Úgy gyerekek, az én csatornámon, az Advanced Six csatornán várható lesz majd a kérdez felelek videó. Holnap vagy holnap után. Én nem tudom. Nagyon sok kérdést kaptam amúgy, azt köszönöm szépen, és jó, És Dage miatt nem tudunk, mert eltelepolták a Spawnhoz. Na. Dage még egyszer Spawnhoz, hogy megoldjuk. hát belekültem a csatornára, nem segít. Úgy kikapok mindjárt. Kégi. Levettem. Na Dagi, gyere 22-esbe. Nem. Ez egy BLC belépsz. Mert az muszáj volt. Hogy a lagér, bocsi. Hát de bovaim mozol, baszki. Ha. Akkor ne csodálkozzatok, hogyha meghalok, szóval. De Bovaim botozik. Persze. Klikaimbot nincs. Nem klikaimbotozok esetben? Nem hackelsz egy kicsit? Kicsit nagyon... Hát az egyik adnak. Kék. youtube.com/powerfighter. Várjátok egy vágás gyerekek, amíg megnézzük ezt. Látok, itt is lennénk. Köszönöm, hogy a csatornát. Nem tudok fölmenni YouTube csatornánkra. Nekem sem, mert még egy újra lesz, csak 100 feliratkozótól lehet. Az még nekem sem lehet. Micsoda? De persze besebződtem semmitől. Beteleportáltam és besebződtem. Én is arra fognám, de ne, razdolom. Jó van, de alatt 9 évesen akarom modellálni itt is. Nem, ő nem 9, a másik ember 9. Ja, jó van. Akkor jöhet. Most nem, mindegy. De alatt ne bobolyombotozzak. Meghalok, de rá. Halikoljál meg! Halikoljál meg, halikoljál! De ide És Daga ide tépész, és miatta most nem bírtam meg őt. Kösz, Daga! Gyere még Én is szeretlek, Daga. 22. Leestem, Dika. Van, nulla. Dagét elélvez. Úgy amennyiben tetszik nektek a videó, kérlek nyújtok egy lájkot, költözzetek fel. Szóval ja. Nem foghatod a lagra, béna vagy egyszer. És Röckód DB kikap, akkor is iratkozok. PV. PvP. Vagy ez pont nem. Kikap! Na, Per BV join lát.
Gyertek egyet bévézni. Én nem kaptam cuccot konkrétan. Én sem. Le. Be. Most kaptam. Gyertek be megint. Leszek akva. Jézus 22 bévé van. Ja, hogy már megy? Ja, hogy azt vágom, hogy itt egy gomb, ami nem csinál semmit. 2 földre. Most remélem nem csaltok. Ja, nem. Nem csalok. De Arról az vagyok itt egy híres- csomó építmény amúgy, ezt vágod, nem? Arról vagyok híres, hogy csalok. Igen. Jó. Megint a tab elvágolt. Megint nem. Azt szeretem a BB pluginból, hogy Tényleg mindig szíves. azt utálom BB-ből, hogy a tab elvágozódik. Szia. A néni kédet már. És megint nem fog elteleportálni, mert harc közben nem lehet. Rip DV. Így van. Én easy. Mindjárt meglátod, kinek mondod azt, hogy easy. Ha van, nem tartom már. Jó van, te nem videózol. Jaj, mert most videóra is menő vagy. Igen? Ki van a pirosba? Jó, hogy te már így! Így már! Felszerű elkezdtél, vágom. Kis kombó volt. Látom. Hát pedig. Rip DV. Igen. Fel se fog ébredni. Feljött Tacki. Kocka. Kis kocka feljött. Vagy akkor már bevédem az ágyat valahogy. Jó, hogy te már itt vagy! Vágom. Nem már! Be van védve, szóval nem kell futnod, belőttem. És megfordul és leült. Nem már! Nézel minket amúgy? Igen, hogyha bírnek flajolni. Dina. Dagja meg még ki se jött. Hát hogy nem. Ez hülye. Azt hiszi, hogy vehet staffot. Hát hülyé. Hülyék vannak és visznek is. Nem tudok flajolni. Jó, Dagja elmegy az áramhoz. Futás haza. Hol vetted észre? 32-es a látótávja. Jó. Nem akarsz egy picikét? Neki gépe is van, tudod. Igen. Ja. Az meg más. Hát Vagy most bírsz így nagyba nincs rambózni. azok. Ja, hogy ez ott... Várjál. Daga, béna vagy. Daga, béna vagy. Na. Mellékes. Mellékes, hogy béna. Na, no copy. No bírsz így. Copy. Close. Igen. Ott ezek itt ideges is vagyok. Aztán már megy 9 percet, szóval, hogyha ennek a bedvásznak vége, akkor szerintem ennyi volt. Így van. Kiütném átad a blokkot, hogyha nem lenne izébe. Na nézzük! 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 Úgy intrót is kéne csinálni a Power Fighter-nak, azt majd Adam csinál. Ne! Fordulok!
Egy HP. Meghaltam. Megvan a Easy dagger. peasy. A dagger. Pont a dagger. Na jó, Hát a dagger az szívem. már megint megdöglött. Nem. Csak úgy szólok, van 20 aranyom. Oh, Ja, bocs, nincsen. Az úgy ez a sérül. videó ennyi is lett volna. Ne. De. Amennyiben tetszett nektek, kérlek nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel. Én Dél voltam, és itt volt velem Dage Sziasztok. és Megint. Bír. Azért nézzed végig. Mondtam Bír. Mi? És itt volt velem Bír. Van Bírnek is köszönni luxus, ahogy látom. Oj. Dage, kom be! Az jó, hogy... És sietnem kell vissza, az a baj. Ha? Sietsz, gyere, várlak. Megvan. Na szóval mindegy. Aha, tudom. Amennyiben tetszett nektek ez a videó, kérlek nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel. Én Dél voltam, és itt volt velem Dage Sziasztok. és Bírsi. Alig. Ciao.